Szép jó reggelt kívánok! Hoffman Mónika vagyok, a Kék Zóna Életmód Program alapítója és vezetője. Az ősszel elindult előadás sorozatunkban újra visszatértünk a mozgás témaköréhez, és ezenből is megnézzük azt, hogy most per pillanat szezonálisan, így november végén mi lehet az, amire érdemes figyelni. Ugye közeledünk itt az ünnepi időszakhoz, az év végéhez, és nem tudom, hogy te hogy vagy vele. Én nagyon sokszor tapasztalom azt, hogy bizony itt azért egy picit ez egy pörgősebb, hajtósabb, kicsit feszültebb időszak tud lenni, nem is beszélve az ünnepi időszaknak a kis finomságairól, amik ilyenkor talán nagyobb arányban vannak jelen a hétköznapjainkban, mint mondjuk a megszokott évközbeni időszakban. És ugye bizonyít ahhoz, hogy ezeknek a esetleges nem kívánt hatásait, plusz kilók, feszültségek, családon belüli konfliktusok, hogy el tudjuk kerülni, ebben például a mozgásnak is, hogy tudatosan odafigyeljünk egy kis plusz extra aktivitás beiktatására, óriási szerepe van. Ezt fogjuk ma megnézni, hogy mi is ennek a jelentősége, mikben tud segíteni, ha egy picit erre most nagyobb hangsúlyt és figyelmet fektetünk. Úgyhogy nézzünk is bele rögtön a témába. Ugye ahhoz, hogy lássuk és értsük, hogyha most találkozol először velem is a Kék Zóna Életmód programmal, mi is a háttér, hogy is jön ez a képbe. A kék zónákról lehet, hogy már hallottál így infókat, hogy létezik valami ilyesmi, de nem biztos, hogy képben vagy vele, és egyáltalán a Kék Zóna Életmód program miről szól. Körülbelül egy évvel ezelőtt találkoztam először a kék zónáknak a szemléletmódjával, ami számomra egy nagyon inspirálóan hatott, és lényegében egy választ adott arra a kérdésemre, amit már évek óta forgott bennem, hogy azok a területek, amiket én a saját életemben közel 20 év alatt kitapasztaltam, hogy mik azok, amik valóban hatékonyak, egészségesek és hozzájárulnak ahhoz, hogy egy hosszabb, boldogabb, egészségesebb és energikusabb életet tudjak magamnak kialakítani. Nagyon sok aspektusa volt, ami számomra elsőre úgy voltam vele, hogy én értem azt, hogy ezek mind jó, de hogy tudnám azt megmutatni, hogy ezek összefüggenek. Gondolok itt arra, hogy táplálkozás, egészség, mozgás, ezek között még hagyján, hogy ott van az összefüggés, de hogy jön be képbe például az önfejlesztés, hogy jön be az, hogy céltudatos, hogy céljaim vannak, hogy jön be az, hogy például az anyagi biztonságra, anyagi szabadságra törekszem. Ugye nagyon sokaknál ezek a témák nem függenek össze feltétlenül egymással, és nem értik, hogy kerül a csizmad asztalra. És a kékzóna életmód, a kékzónák módjában pontosan ezt az összefüggést találtam meg, hogy ezek igenis összefüggenek, és ennek hatására indítottam útjára a Kékzóna életmód programot, ahol az életünknek ezen területei között az összefüggéseket mutatom meg, és segítek abban irányt és utat mutatni, hogyha te is szeretnéd minél magasabb szintre fejleszteni az életedet, az életminőségedet minden területen, akkor hol vannak és hogyan függnek össze azok az első pici apró lépések, amikkel ezt meg tudod tenni. Lényegében amire ad választ a Kék Zóna Életmód program, hogy hogyan tudjuk az életünket kimaxolni, hogyan tudunk akár idézőjelben 100 évig élni frissen, fiatalosan, energikusan, fiatalosan, teljes egészségben és boldogságban az utolsó pillanatig. Mik is ezek a kék zónák? Ezek a kék zónák olyan területek ma a Földünkön, jelenleg 6 ilyen detektált terület létezik, ahol az elmúlt évtizedekben rengeteg tudományterületről kutatók, professzorok, különböző egyetemek, orvoscsoportok nézték és vizsgálták ezen terület lakóit, mert egyszerűen kirívó az, hogy akár az adott régióhoz képest, akár világviszonylatban is ezen a területen nagyon magas a 100 év körüli embereknek az aránya, ráadásul egészségesen, fitten, energikusan és kvázi boldogan élik az életüket. Lényegében ezeken a területeken teljesen hétköznapi dolog az, hogy például egy 80, 90, 100 vagy akár 110 éves ember még aktívan sportol, még eljár közösségbe, barátaik vannak, jól érzik magukat, táncolnak, mulatoznak, társasoznak, fölmásznak mondjuk egy magasabb hegytetőre, állatokkal foglalkoznak, tehát, hogy olyan aktív életet élnek, mind fizikálisan, mind mentálisan, mind szociálisan, amik a mai városi, modern, globalizált világunkban lehet, hogy mondjuk már egy 40-50 éves ember is csak pislogna és megirigyelni, hogy fú, lehet ezt így is. Tehát lényegében ezt kutatták
a tudósok és a mai napig is folyamatosan figyelik őket, hogy mégis mi lehet a titkuk, hogy valami különleges genetikai állománynak köszönhető, vagy esetleg valami földrajzi adottságnak. Viszont ha rápillantunk erre a térképre, látjuk, hogy nagyjából ezt a két tényezőt kapásból kilőhetjük a titkok közül, mert mind a fizikai elhelyezkedésük és azáltal ugye a genetikai állományuk is teljesen különböző. Amikben látták az összefüggést a kutatók egy több mint 20 éves megfigyelés, interjúk és kutatások eredményeként, hogy ezek az emberek kvázi egymástól függetlenül, mint egy ösztönösen olyan életmódbeli és életvitelbeli szokásokat gyakorolnak nagyon magas szinten, amiknek az együttes összhatása okozta náluk ezt a fajta életminőséget, hogy hosszan, egészségesen és boldogan tudnak élni. Nagyon magas a várható életkor, és emellett nagyon magas az egészségesen eltöltött évek száma is ezen terület lakói között, és a jó hír ebben az, hogy semmi újdonság nincs egyikben sem. Tehát lényegében olyan életvitelbeli és életmódbeli szokásokról van szó, amikről biztos vagyok benne, hogy te is már mindegyikről hallottál, főleg ha egy picit így már nézelődtél az ilyen egészséges életmóddal foglalkozó bármilyen hírportálon. Alapvetően mindegyikről már hallottunk, és tudjuk, hogy jó lenne pontosabban, hogyha az életünk része lenne. Itt az együttes összhatásról, a szinergiáról van szó, ebben rejlik a titok. Hogy miért is van aktualitás, hogyha esetleg egy picit így még furán nézed azt, hogy jó, de hát azért alapvetően nem élünk olyan rosszul itt mi sem a mondjuk egy európai vagy egy magyarországi viszonylatban, hát azért van mi javítani. 2021-ben végeztek egy felmérést az Európai Unióban, hogy milyen a várható életkor. A várható életkor 80 év az EU-ban, átlagosan, Magyarországon ez 74 és fél év. Már itt is sejtetik a számok, hogy azért ez még egy picit messzebb van akár a 100 évtől is, de nézzük meg a másik oldalt, hogy ebből viszont az egészségesen eltöltött évek száma az EU-s szinten 64 év, Magyarországon 60 év. Ez azt jelenti, hogy a várható életkor és ebből az egészségesen eltöltött évek száma között alsó hangon 15 év különbség van. Az a 15 év az azt jelenti, hogy minimum 15 év várhatóan az emberek többségének az élete végén gyógyszerekkel, betegségekkel, fájdalmakkal, szenvedéssel kiszolgáltatottan méltóságon aluli körülmények között fog véget érni. Nem gondolom, hogy ez egy motiváló perspektíva bármelyikünk számára is, bízom benne, hogy azért vagy ma itt már, hogy ez neked sem motiváló, és sajnos ebből van, aki leéli úgy az életét 90 éves koráig, hogy csak az utolsó néhány évében van esetleg valami kihívás, van, aki viszont lehet, hogy már 30-40 éves korától kezdődően együtt él nagyon komoly betegségekkel, kihívásokkal vagy fájdalmakkal. Mondhatod, hogy hát ez csak statisztika. Picit, ha körbenézünk a mai környezetünkbe, hogy hogyan élnek azok az idősebb generációknak a tagjai, akik ma köztünk vannak még, és hogyan élnek azok, akik már nincsenek, hogyan éltek azok, akik már nincsenek köztünk, akkor láthatjuk azt, hogy ez a statisztika nagyon is valóságos. Jöhet az, hogy hát genetika. A genetikával az a helyzet, hogy maximum 5%-ban befolyásolja azt, hogy egy adott probléma, ami esetleg a családi környezetből adódik, hogy az valóban kialakul-e az életünkben, viszont az életmódbeli tényezők azok fogják befolyásolni, hogy ezeket valóban aktiváljuk-e, vagy ki tudjuk-e tolni. Magyarországon a vezető halálozási okok körülbelül 80%-ban olyan betegségekből adódnak, amiket pontosan az életmódbeli szokásainkkal tudtak volna megelőzni, akik már nincsenek köztünk, illetve nekünk jelenleg ezen életmódbeli szokások optimalizálásával van lehetőségünk ezeknek a rizikóját csökkenteni, vagy adott esetben elkerülni. Vérnyomás probléma, szívérrendszeri, keringési probléma, daganatos megbetegedések. Ma az orvostudomány is határozottan kijelenti, hogy ezek a betegségek mind-mind a helytelen életmódbeli és helytelen táplálkozási szokásoknak köszönhetően kialakult problémák. Jó, tehát látjuk azt, hogy a lehetőség és a felelősség az egyben a saját kezünkben van. Van módunk tenni az ellen, hogy ezeket a problémákat megelőzzük, csökkentsük a rizikót, hogyha esetleg a felmenők között ez egy erőteljesebb hajlam, vagy adott esetben már kialakult problémáknál ezeken tudjunk javítani, akár adott esetben megfelelő körülmények között, akár ezeket helyreállítani.
Egy másik komoly kihívás, ami a mai modern társadalmunkban jellemző, ez pedig a túlsúly, illetve az elhízás. Szintén 21-ben volt egy felmérés arra vonatkozóan, hogy milyen a felnőtt lakosság a különböző országokban elhízottság, illetve túlsúly arány szempontjából. Hát Magyarország sajnos egy elég rangos helyen végzett ebben a felmérésben. A magyar lakosság közel 60%-a legalább túlsúlyos vagy elhízott. Jó, a túlsúly az az, hogy mondjuk legalább 5 kiló felesleg van valakin. A helyzet az, hogy a jó hír ebben szintén az, hogy ez szintén az életmódbeli és táplálkozási szokásainknak egy következménye, amivel van lehetőségünk ezen változtatni. Az elmúlt közel 20 évnyi egészséggel, életmóddal és életmód tanácsadással töltött időszakom alatt az a tapasztalat, hogy effektíve olyan probléma, ami az elhízást okozza, amire nulla befolyásunk van, az 1% alatti arányokban fordul elő. A hormonális eredetű problémáknál is nagyon jelentősen befolyásolható ez a probléma megfelelő életmódbeli és táplálkozási szokásokkal. No, tehát látjuk azt, hogy van egy olyan mai modernkori problémakör, ami körbevesz minket, amiket egyébként, ha odafigyelünk tudatosan az életmódunkra, akkor tudunk ezeken javítani vagy megelőzni. De hogy alapvetően miért is jelentkezik ennyi probléma, miért is vesznek úgymond a modern körülmények között minket ilyen civilizációs kihívások körbe, lényegében, ha belegondolunk, hogy picit visszamegyünk az alapokhoz, maga az emberi szervezet, maga az emberi test kialakulása, a genetikája, a működése, az abszolút egy élő organizmus, ami a környezettel, a természettel összhangban alakult ki és működik. Gondoljunk csak az évszakok változására is, hogy ha egy picit megfigyeljük a testünket, láthatjuk és érzékelhetjük, hogy egészen másként működünk, és működik a testünk mondjuk nyáron, mint télen. De akár havi ciklusokban is tudunk gondolkodni, ha egy picit figyeli valaki mondjuk akár csak a holdfázisait is, ami szintén egy természeti jelenség, annak is ugyanúgy befolyása van a testünkben lévő akár vízháztartás mennyiségre, akár a különböző energetikai miben létünkre, és akkor egyéb dolgokról nem is beszéltünk. Jó, egész másként éljük meg például a nappalokat, mint az éjszakákat. Jó, tehát alapvetően azt tudomásul kell vennünk, hogy mint élő organizmusként a szervezetünk összhangban van a környezetével. Viszont ha megnézzük azt, hogy az elmúlt 100 évben mennyit változott a környezetünk, amiben ma jelenleg élünk, azt látjuk, hogy ez egy drasztikus változás. Az emberi test, az, amit ma látunk, és amivel ma élünk, az több évezreden keresztül egy sokkal naturálisabb körülmények között alakult ki, és ehhez a gyors és drasztikus változáshoz, ami ma körbevesz minket, egyszerűen nem tud alkalmazkodni. Tehát lényegében azok a mai modern betegségek, amikkel ma találkozunk, cukorprobléma, vérnyomás, pajzsmirigy, hormon, elhízás, mentális betegségek, ízületi, mozgásszervi, emésztőrendszeri, végtelenség lehet sorolni, daganatos problémákat ki ne hagyjuk, ezek mind-mind a megváltozott környezet, a megváltozott táplálékok és a nem megfelelő táplálkozási és életmódbeli szokások miatt kialakult alkalmazkodási zavarai a testünknek. Tehát nem tudjuk megváltoztatni azt, hogy milyen környezet vesz körbe minket, mert adott esetben a felhőkarcolókat nem tudjuk lebontani. Arra viszont igenis van hatásunk, hogy egyéni szinten mit teszünk az életvitelünkben és az életmódunkban, megkeressük a legoptimálisabb tényezőt. Ugye ezen baj okozóinak a fizikai megtestesülései azok a túlzott mesterséges adalékanyagokkal, ízfokozókkal, színezékekkel, cukrokkal és mindenféle egyéb kacattal telelévő élelmi szerek, amik a boltok polcain várnak minket, hogy szeretnék, hogyha elfogyasztanánk, ezekkel a testünk nem tud mit kezdeni. Nem tudja őket megemészteni, nem tudja őket feldolgozni, nemes egyszerűséggel elraktározza őket például zsírsejtekben, amiknek egy eredménye például a túlsúly, és az elhízás, illetve ahogy ezek halmozódnak, összeadódnak a szervezetünkben, ezek bizony egymással reakcióba tudnak lépni, és ezek tudnak elindítani például egy gyulladásos folyamatot, amiből adott esetben genetikai hajlam alapján bármilyen betegség ki tud alakulni. Arra ugye a tudomány már rámutatott szintén több évtizeddel ezelőtt, hogy minden mai modern betegségnek az kiindulási pontja valamilyen sejtszintű gyulladás. Volt ezzel kapcsolatosan korábban egy online előadás, mert a YouTube csatornán vissza tudod keresni. Na, tehát alapvetően a sejtszintű gyulladáshoz, amiből kiindul minden betegség, amit például ezek a műételek, félkész, feldolgozott élelmiszerek, ezek indukálnak, és ezek
folyamatosan adják hozzá, úgymond az inspirációt, hogy kialakuljon a testünkben valamilyen probléma. Ehhez társul ugye egy mozgásszegény életmód, mert sietünk, rohanunk, kapkodunk, egyre több kényelmi eszköz áll a rendelkezésünkre, próbálunk egyre hatékonyabbak lenni a rendelkezésre álló időkerettel, azt ugye nehéz bővíteni. Tehát ez is egy halmozódó probléma, ahol nincs egy tudatosság, ott bizony el tud szaladni az egész folyamat. Ezt megspékeljük ugye még a mai modern elvárásrendszerekkel, teljesítménykényszerrel, hogy meg kell felelni, hogy tartani kell a lépést, egy nagyon fokozott stressz és feszültség uralja az életünket, a nyomás alatt élünk, főleg nagyvárosi környezetben, és bizony ennek a következménye, hogy ez kihatással van az emberi kapcsolatainkra is, legyen ez akár párkapcsolat, családi kapcsolat, barátok, munkahelyi környezet, közösségi élet, egyre feszültebbek, egyre türelmetlenebbek az emberek, egyre intoleránsabbak. Ha csak megnézzük az online térben működő néhány kommunikációt, kommentet, hát szégyen és botrány, amit ott egy-egy embernek mondható valaki megenged magának egy olyan emberrel szemben, akit nem is lát, nem is ismer, és nem is tudja, hogy milyen helyzetben van. És például egy frappánsnak tűnő, nagyon gusztustalan beszólással milyen lelki érzelmi sérülést okoz neki, adott esetben egy gyereknek. Jó, és ugye egy másik fő probléma még a társadalmi szinten, hogy a fő kommunikációban az zajlik ma a modern világban, hogy az idősebb generáció teher a társadalom számára, nincs rájuk szükség. Sajnos az elmagányosodás az egy óriási nagy kihívás ma az idősebb generációnál. Kutatások kimutatták, hogy alsó hangon 10-15 évvel rövidíti meg a várható élettartamot, amikor úgymond el vannak hanyagolva az idősebb generáció tagjai. Tehát látjuk azt, hogy összességében nagyon sok olyan eszköz és probléma vesz körbe minket, amiknek egy részével nem tudunk mit kezdeni, mert ott vannak, például a műkaják a boltok polcén, arra viszont van lehetőségünk, hogy a saját kezünkbe vegyük a döntést, és saját választásokat hozzunk létre, saját döntésünk az, hogy mihez nyúlunk hozzá a bolt polcain, vagy hogyan éljük az életünket. A Kék Zóna Életmód program pontosan ehhez ad segítséget, iránymutatást és támogatást, hogy hogyan tudjuk a mai modern életkörülményeink között megtalálni és kialakítani azokat a megfelelő lépéseket, szokásokat, amikkel a lehető legtudatosabbá, legegészségesebbé és legboldogabbá tudjuk tenni az életünket. Ennek mentén a Kék Zóna Életmód program küldetése, hogy támogatást és iránymutatást adjon a közösség erejével, hogy minél hosszabb ideig, minél egészségesebben és boldogabban élhessünk a szeretteinkkel, és hogy újabb kék zónákat tudjunk létrehozni a Földünkön, a családunk, illetve a mikrokörnyezetünk életébe kialakított pozitív életmódbeli szokásokkal, és ezekkel a pici apró lépésekkel összességében, hogy milliók életét tudjuk jobbá tenni. Ebbe a küldetésbe invitállak, illetve az, hogy gyere, valósítsuk meg a te kék zónádat is, és a mai alkalommal azt fogjuk megnézni, hogy például a mozgásnak, a fizikai aktivitásnak milyen jelentősége van. Az például egy nagyon érdekes ráeszmélése volt a kutatóknak, amikor a kékzónákat tanulmányozták, hogy minden egyes kékzónában élő idős embernek az életét végigkísérte azt, és jelenleg is aktívan mozognak, még 80-90-100 éves korukban is, vagyis rendszeresen aktívak fizikailag. Valamilyen fizikai aktivitás ott van az életükben. Vagy az, hogy kertészkednek, vagy az, hogy alapvetően olyan helyen élnek, hogy folyamatosan sétálnak meredeken, vagy az, hogy alapvetően beállnak és kifejezetten elmennek valamilyen sportprogramokra, mondjuk akik városi körülmények között élnek. Tehát hogy alapvetően az, hogy napi szinten valamilyen plusz fizikai aktivitást végeznek, ez például egy nagyon egységes mutató mind a 6 kék zónában. Sajnos a mai modern társadalmunk, ugye, ahogy az előbb utaltam rá, sajnos az emberek többségének nincs benne az életében a rendszeres mozgás. Olyan szinten nem, hogy van, aki egyszerűen attól is elfárad, hogyha 3 lépést odébb kell mennie, és inkább nem tudom, egy széken odébb gurul, csak hogy föl ne kelljen állni a nyomtatóhoz. Valakinek benne van már az életében, de a többségünknek nagyon sokszor mondjuk ez csak heti 2-3 alkalmat jelent. Tehát, hogy alapvetően egy nagyobb fokú tudatosság kell a mozgásra. És hogyha megnézzük azt, hogy például most ebben az időszakban, ha itt vagyunk, ha eddig nem is volt mozgás az életedben, most ezen ne frusztrálj úgy, valahol el kell kezdeni.
azt érdemes megnézni, hogy például ahhoz, hogy ebben az ünnepi időszakban keletkező akár feszültségeket, ugye itt a szervezés kapcsán, akár ugye a kis extra kilók megelőzésére, milyen lépésekkel tudunk tenni például a fizikai aktivitás szintjén. Ugye, hogy miért is fontos, hogy per pillanat most így november végén, decemberben, ugye itt az ünnepidőszakban erre odafigyeljünk. Ugye egyrészt az, hogy azért itt egy fokozottabb stressz és feszültség az, ami azért jelen van a mindannyiunk életében, mert igyekszünk megfelelni, mindent befejezni, utolérni magunkat, gyorsan még az évvégi teendőket elintézni, de az ajándékokért el kell menni rohangálni, még kis extra főzés, a családi programok, összeszervezni, ki mikor, merre megy, az étkezések, mi legyen a menü, beszerezni, hogy időzítsük mindenkivel. Jó, tehát egy fullosan nagy igénybevétel, mindent is meg tudunk oldani, tehát ez lehet feszültségmentesen is, és még akkor is, hogy egy picit fokozottabb a hangulat, de alapvetően az biztos, hogy van egy fokozottabb, feszültebb, stresszesebb időszak az életünkben. Ugye ezek valakinél úgy jelentkeznek, hogy egy úgynevezett stresszevés keletkezik, hogyha stresszes, akkor inkább hamarabb hozzányúl, hogy akkor még egy picit eszik, még egy picit nasizgat, hogy levezesse a feszültséget. Ugye ennek az egész feszült ment idegi állapotnak ugye egy következménye az, hogy nyugtalanabb az alvás, például romlik az alvás minőség, éjszaka fölkezd pisilni, vagy arra megébredsz, hogy átfordulsz a másik oldaladra, horkolsz, stb. Nehezen alszol el, fáradtan ébredsz, ezek mind-mind alvászavarok. A magyar lakosság közel 80%-a küzd valamilyen alvászavarral időszakosan, például egy feszültebb időszakban, vagy rendszeresen. Néhány héttel ezelőtt volt ezzel kapcsolatosan YouTube-on egy komplexebb előadás, hogy mi minősül alvászavarnak, és mit lehet tenni ezek kiküszöbölésére, megelőzésére, illetve megoldására, akár súlyosabb alvási apnoé szintjén lévő problémáknál is, vagy akár inszomniánál, alvás problémánál is. Jó, ezt nézd vissza mindenképpen. Ugye ezáltal a feszültebb helyzet miatt ugye gyengül az immunrendszerünknek is a védekező képessége, ezáltal könnyebben jön az a tipikus tapasztalás, hogy éppen elmentünk Szabira és pufla betegszünk. Jó, tehát, hogy ez lehet ez is egy következménye, és ugye alapból ez a fokozottabb stresszes időszak gyulladásokat generál a szervezetben. Van jó stressz, és van rossz stressz is. Ezzel kapcsolatosan is, hogy a stressznek milyen fázisai, funkciói vannak, mi minősül jónak, mi minősül rossznak, mikor vált át egyik a másikból. Szintén volt még egy pár hónappal ezelőtt komplex előadás, illetve azzal kapcsolatban, hogy tudod ezeket megoldani, megelőzni, és hogy maguknak a sejtszintű gyulladásoknak miért van akkora jelentősége, hogy erre odafigyeljünk. Ugye lényegében halmozódnak a teendőink, tehát ezáltal könnyebben mondunk le olyan extrának ítélt szokásainkról, mint mondjuk a mozgás. Most nincs időm elmenni edzésre, mert még nem tudom, odébb kell tolni a másik dobozt a sarokba. Sarkítok, nyilván nem lehet kicsinyelve ezzel a teendőket és a problémákat, de ugye alapvetően könnyebben mondjuk azt, hogy jó, akkor most az edzést elengedem. Ugye ehhez hozzáadódnak ugye karácsonykor, ünnepekkor ugye az extra étkezések, karácsonyi menü, szilveszteri menü, jönnek Mikuláskor a különböző csokoládék, a gyümölcs helyett, tehát hogy bejönnek olyan extra dolgok, amik nincsenek ott a mindennapjainkban, és hát és nyilván a mennyiségek is ilyenkor azért változnak, nem biztos, hogy ugyanúgy étkezünk, hogy be tudjuk ugyanazokat, akár az ütemezéseket tartani, akár a mennyiségeket, akár az összetételeket, mint amihez úgymond a hétköznapokban hozzászokott a testünk, és ennek következtében év elején a mérleg nagyon csúnya dolgokat mutogat számunkra. Jó? Ugye a mozgás is ugye egy picit átalakul, mert főleg, hogyha jövünk, megyünk, elutazunk ünnepekkor, stb., vagy akár időjárási viszontagságok miatt, könnyebben kimaradhat a már megszokott mozgás. Jó? Ugye mit tud okozni ez a sok probléma? Ugye az extra kilók, amikkel az év eleje tud indulni, esetleg nagyon sokaknál az ünnepi finomságok miatt. Ugye emiatt a fokozottabb, feszültebb időszak miatt egy idegi és fizikai kimerültség az, ami jelentkezhet. Tehát lényegében az, hogy valaki mondjuk másfél-két hétig szabin volt az ünnepek alatt, pont fáradtabban kezdi utána az új évet, mint hogy kipihente volna magát. Ugye a sok feszültség, tehát sokkal ingerlékenyebbé tesz nagyon sokakat, ez ugye akár a baráti és családi kapcsolatoknak is komoly sérülését tudja okozni. Szokták viccesen mondani, bár kevésbé vicces, hogy nincs családi program veszekedés nélkül, nem kellene ennek így lennie, ez egy pici tudatosságot, önfegyelmet is igényel.
És hát ugye ezek következtében bizony, hogyha éppen egy labilisabb állapotban volt a szervezetünk, akár az ezt megelőző időszak, hónapok, éveknek a körülményei miatt, akkor bizony nagyon, nagyon könnyen tud indukálódni, hogy ebből alakul ki, és elindul valamilyen komolyabb egészségi kihívás, egy vérnyomás, egy gyomorfekély, egy cukorbetegség, egy ízületi mozgásszervi mentális probléma, stb. Stb. Jó? Mit tehetünk ezek ellen, hogy ezeket ki tudjuk védeni, és hogyan tudunk erre tudatosan odafigyelni? A következő alkalmakkor, így a péntek reggeli online-oknál, ezekbe fogunk még egy picit mélyebben belemenni. Ugye tudunk egyik oldalról tenni azért, hogy például az immunrendszerünket most ebben az időszakban picit fokozottabban támogatjuk. Akár ugye az időjárás és az évszaki viszontagságok miatt, ugye hideg van, picit kevesebb már a tápanyag, kevesebb a napfény, akár itt a feszültség, a stressz és az esetleges ünnepi extra kajatámadások szempontjából tudunk tenni egy plusz lépést azért, hogy fokozottabban figyelünk az egészségünk támogatására. Erről jövő héten Mikulás alkalmából december 6-án a csoki mellé, meg a virgács mellé adok néhány tippet, iránymutatást. Például csoki helyett lehet mást is rakni abba a Mikulás zacskóba, mondjuk gyümölcsöt. Ugye ide a következő alkalommal péntek 13-án decemberben pedig az étkezéseknél mutatok néhány olyan tippet, trükköt, hogy mikre tudunk odafigyelni például az étkezések alkalmával, illetve ehhez kapcsolódóan például egy ünnepi menü opciót is mutatok, hogy mivel lehet mondjuk picit tudatosabbá, picit könnyebbé, picit egészségesebbé tenni a menüt, akár úgy, hogy ezt ne is feltétlenül vegye észre a fogyasztóközönség. Jó, ugye a stresszel kapcsolatosan, hogy hogyan tudjuk akár az ünnepek alkalmával egy picit visszafogni, kezelni, orvosolni, tűzoltani egy-egy feszült helyzetet. Ezzel kapcsolatosan nézd vissza kérlek a korábbi előadásokat, ahol vannak különböző kis apró trükkök, praktikák, amiket instant is be lehet venni, vagy akár még most az időszak kezdetén picit felkészülni és tudatosabbá tenni a működésünket, hogy minél jobban ugorjuk meg az esetleges kihívásokat. És ugye a mai témánknak a fő vonulata, hogy igen, valamilyen plusz fizikai aktivitást tudatosan beépítünk ebbe az időszakba, hogy le tudjuk vezetni például a feszültséget is. Ugye magának a fizikai aktivitásnak, ugye, ahogy a kék zónák szemléletmódja is mutatja, nem csak az ünnepi időszakban projektjelleggel van jelentősége, hanem egyáltalán az egész életünk, életminőségünk folyamatában. Szintén korábban volt ezzel kapcsolatosan info, hogy bizony magának a fizikai aktivitásnak igen jelentős élettani hatásai vannak, akár az immunrendszer aktivitása szempontjából, akár a fizikai és mentális ellenálló képességünk, rugalmasságunk, alkalmazkodó képességünk, és egyáltalán az egész mozgás szervrendszerünk, az izmok, izületeknek az egészséges működése és fenntartása szempontjából is nagyon jelentős szerepe van. Nagyon sok esetben például mondjuk egy időskori problémáknak, törések, húzódások, instabilitás, ezeknek mind-mind az az oka, hogy nincs egy olyan megfelelő izomtömeg az emberen, és itt most nem a testépítésről beszélek, egy olyan egészséges izommennyiség nincs a szervezet, a testén az embernek, ami tudná segíteni akár az, hogy balanszban maradjon, egyensúlyt tudjon tartani. Az időskori elesések nagyon nagy számban okozzák például egy idősebb embernek súlyos betegségét, problémáját, és akár halálhoz is vezethet. Tehát ezekre nagyon fontos figyelni, amit időben el kell kezdeni megalapozni. Pont a múltkor kaptam egy érdekes cikket, hogy például szintén mai egyre népszerűbb probléma az inzulinrezisztencia. Ennek szintén óriási nagy összefüggése van abban, hogy egy megfelelő egészséges izom mennyiség legyen a testünkön, ami segít akár például a vércukorszint, az inzulin termelés működésében. Ezt viszont nem lehet random egyik napról a másikra kialakítani projektjelleggel, ehhez egy tudatosság szükséges. Ugye miben segít az, hogy van fizikai aktivitás például itt az ünnepi időszakban, például a feszültség levezetésében. Biztos tapasztaltad már te is azt, amikor úgy egy picit érzed, hogy fú, az összes idegszálat pattanásig feszült, hogy mennyire jó lenne fogni akár egy boxzsákot és levezetni rajta a feszültséget, vagy egyszerűen csak kimenni, futni egyet, sprintelni egyet, vagy csak egyszerűen kint lenni a szabadba, sétálni és fizikailag mozogni, levezetni ezeket a feszültségeket.
Ugye ezáltal például az extra kilóknak is a megelőzésére tud segítség lenni. Azt azért ne felejtsük el, hogy egy olyan világban élünk ma a modern társadalmakban, ahol az kalóriabevitel az bőségesen megvan, több is, mint kellene, viszont a kalória felhasználás, főleg az ülőmunkában, vagy ha nincs sport a munkában, nagyon is nincs arányban. Tehát lényegében sokkal többet viszünk be, mint amennyit felhasználunk, és ugye ebből adódik túlsúly, az elhízás is. Jó, tehát itt, hogyha tudjuk azt, hogy olyanok lesznek az ünnepi körülmények, hogy várhatóan lesz sok extra kalóriabevitel, desszertek, finomságok, csak még azt is megkóstoljuk a Nagyi Kedvéért című dolgok, akkor bizony ezt valahol kompenzálni kell. Ugye ezzel a kis plusz extra mozgással egyébként az immunrendszerünket is segítjük ugyanúgy működni, hogy maga a mozgás tök jól fel tudja pörgetni az anyagcserét, a keringési rendszert, jobb az oxigénellátottsága az agyunknak, az izmainknak, és ezáltal jobban tudnak a tápanyagok is, például egy tudatosabban felépített étkezésnél áramolni a szervezetünkbe, és ezáltal például akár a bélflóránk egyensúlya is jobban fent tud maradni, és ezáltal például a mentális egyensúlyunk is tud működni. Ugye az agy-béltengely összefüggése kapcsán is volt korábban előadás. Jó, és hát igen, a mentális kiegyensúlyozottságban is sokat segít. Azt már biztos tapasztaltad te is, hogy mondjuk, hogyha volt egy aktívabb fizikai mozgásos sport, edzés, vagy elmentél egy jó túrára, a mozgás bizony endorfin boldogsághormont szabadít fel, ami például a dopamin termelését is segíti, és ezek mind-mind akár a jó közérzet, a mentális egyensúly, a boldogság érzetnek nagyon-nagyon fontos eszközei és hormonai, és ezáltal például a stresszkezelésben, a stressztűrésben is hatalmas nagy segítséget tudnak nyújtani, hogy egy jóval kiegyensúlyozottabban tudjunk reagálni, kevésbé vegyük fel azt, hogyha például egy ismerős családtag még nem tanulta meg ezt, hogy hogyan kell kezelni, hanem hogy leperegjen rólunk. Jó? Mit tudunk tenni, milyen tippek, trükkök vannak ahhoz, hogy hogy tudod ezt kivitelezni? Egyrészt, hogyha már most jelenleg benne van az életviteledben, hogy jársz rendszeresen valamilyen edzésre, akár otthoni, akár valamilyen szervezet edzésre, akkor mindenképpen fontos az, hogy ha például te önmagad szervezed az edzésédet, mert te jársz el, tehát nem csoportos órára jársz, hanem úgymond önállóan edzel, akkor mindenképp szigorúan ragaszkodj ahhoz, hogy az edzés időd meglegyen. Jó? Szent és sérthetetlen, jöhet bármilyen karácsonyi bevásárlás, vagy bármilyen extra teendő, az edzés időd az legyen szent és sérthetetlen, azt tartsd be mindig. Maradjon meg az edzés időd most itt ebben az ünnepi forgatagban is, ha kell, akkor inkább egy picit az idővel játsszál, hogy korábbra hozod, későbbre viszed, eltolod egy picit, de a lényeg az, hogy tartsd meg. Sokkal kiegyensúlyozottabb leszel, még ha úgy is érzed, hogy túlfeszül a napod, sokkal többet tud segíteni, hogy ha akkor is ragaszkodsz ahhoz, hogy már pedig neked muszáj az edzésedet megcsinálni, önmagad miatt elsődlegesen, és másodlagosan a környezeted miatt is. Ha valamilyen csoportos szervezet edzésre jársz, akkor amíg úgymond van edzés időpont, addig igyekezz arra, hogy minden alkalommal vegyél részt az órákon, amikor csak tudsz, és pontosan így, tehát például én is ugye tartok csoportos órákat. Lesz olyan időszak, ahol nem tudok edzést tartani a lányaimnak, mert azért például a terem zárva lesz, vagy azért, mert én is elutazok, tehát hogy vannak dolgok, amik úgymond tőled függetlenül nem lesznek elérhetőek, viszont ebben az esetben úgymond a kimaradó időszakban igenis meg tudod tenni azt, hogy például akkor saját magadnak csinálsz valamilyen kis edzést, akár egy intenzív séta, vagy például a következő elemekből tudsz te is szemezgetni. Jó? Ha még nincsen rendszeres mozgás az életedben, mert eddig olyan volt az életviteled, az életkörülményed, vagy nem láttad azt, hogy ennek hol tudnál helyet találni, akkor mutatok néhány olyan pici tippet, trükköt, amit egyébként, ha a hétköznapokban is el tudsz kezdeni alkalmazni, de most itt az ünnepi időszakban, ha azt mondod, hogy jó, akkor most kezdjünk erre tudatosan figyelni, hogy tudod egyszerűen és időhatékonyan elkezdeni. Ugye az, hogy milyen előnyei vannak annak, hogyha rendszeres fizikai aktivitás van az életedben, ezt ugye az előbb említett korábbi YouTube előadásban nézd vissza, kérlek, hogy lásd azt, hogy miért fontos az, és hogy miért teszed a lehető legjobbat vele a szervezetednek. Ami lehet például egy nagyon jó kezdés, és egy nagyon jó, akár projektjellegű időszakú megoldás, az esti és vagy a reggeli órákba iktassál be egy picit hosszabb, intenzívebb sétát, illetve gyaloglást.
Jó, ha olyan helyen laksz, akkor menjél le, sétáld körbe azt a háztömböt, a lakótelepet, menjél ki, hogyha van egy közeli erdő a környezetedbe, menjél ki, és sétálj egyet egy picit intenzívebben, hogy megpörgesd egy kicsit az anyagcserédet, az oxigén felvételt, a vérkeringésedet. Nagyon sokat tud segíteni mind akár a feszültséglevezetésben, mind akár ugye az extra kalóriák levezetésében. Ez például akár, hogyha mondjuk csoportos óráidnak éppen nincsen időszaka, mert téli szünet van, akkor például lehet ez is egy nagyon jó segítség, hogy azzal indítod a napodat, és vagy ezzel zárod a napodat. És hogy rá kell venni magad, igen. Jó? Tehát ha még sosem mozogtál, akkor lényegében igen, rá kell venni magad, lebegjen a szemed előtt az, hogy mit mutathat a mérleg, vagy hogy érezted magad előző években, amikor ezt nem csináltad meg, hogyha esetleg ez nem volt kellemes, és próbáld ki. Jó? Az első néhány nap furcsa lesz, viszont utána rá fogsz érezni, ezt saját tapasztalatban mondom, hogy ez egy nagyon-nagyon jó érzéssel tölt el, és egy egész másfajta fáradtságot, egy egész másfajta jó érzést fog kialakítani, és nagyon büszke leszel magadra, elégedett leszel magadra, hogy megcsináltad, és képes vagy rá. Amit lehet beiktatni még például ebben az időszakban, azok például az ebéd utáni pici rövid séták. Jó, akár lehet arra inspirálni a családot is, hogyha vevők rá, vagy az éppen aktuális társaságot, akikkel ott vagytok egy programba, hogy amikor vége van az étkezésnek, valamilyen nagyobb ívű ebédnek, menjetek el sétálni egy 20 percre. Nem kell hosszabbat, csak egy picit a friss levegőn átmozgatni, segíti az emésztés is, nem üt be úgy a kajakóma, és tudtok utána már sétálás közben is akár jókat beszélgetni, vidámkodni, mókázni, levezeti a feszültséget, és alapvetően mindenki egy picit feltöltöttebben, egy picit kiegyensúlyozottabban tud visszatérni a délutáni esti programokra. Jó? Tehát lehet ez is egy tök jó tipp. Gyerekek is élvezik, hogyha vannak körülött a környezetben. Jó? Egy másik opció, amit szintén nagyon egyszerűen, költséghatékonyan tudsz beiktatni, az a lépcsőzés. Jó? Ha olyan házban laksz, vagy olyan helyre mész, ahol van lift és lépcső, válaszd a lépcsőt. Jó, értelemszerűen, hogyha sosem mozogtál, és van esetleg valami üzleti mozgásszervi kihívás is most az életedbe, egyrészt ezzel kapcsolatosan is szintén volt egy pár héttel ezelőtt előadás, hogy milyen módon tudsz például mozgásszervi kihívásoknál természetes módon segítséget találni, illetve megoldani életmóddal, táplálkozással, és adott esetben megfelelő természetes készítmények bevonásával. Nézd meg, és a lépcsőzés is egy olyan dolog, amit érdemes akár már ma elkezdeni, kezd piciben. Jó? Tehát ha nem mocorogtál, nem az kell, hogy rögtön nulláról a tizedikig felszaladjál a lépcsőn, válasz csak az, hogy kezdésnek mondjuk az utolsó emeletet, azt lépcsőn teszed meg, és nem lifttel. Jó? Lefelé könnyebb menni lépcsőn, jó? Ott is akár a fokozatosságot, főleg ha van esetleg valamilyen térproblémát, bármi, ott se rögtön a tizedikről sétálgassál le, mert az is ugyanúgy megterhelő, az utolsó emeletet lefelé is lépcsőn tedd meg. És szépen fokozatosan tartsd be azt, hogy mindig emeled egy picit a tétet, egy pár nap után, ha már érzed, hogy jó, hát ez most már így kezd egész jól menni és komfortos lenni, egy picit emeljél rajta. Egy következő emeletet is iktassál be. Jó? Ez például egy nagyon egyszerű, könnyen és időhatékonyan beiktatható tényező, mert így is úgy is fel meg le kell menned, utád meg lépcsőn például. Jó? És tudsz akár, ha van rá ambíciód és lehetőséged, meg motivációd, akkor például otthoni edzéseket, tornákat is beiktathatsz. Akár az, hogy reggel egy picit fölkelsz mondjuk nem, de még 10-15 perccel korábban, és átmozgatod magad, nyújtózkodsz egy kicsit, csinálsz egy kis reggeli tornát, vagy akár csinálsz egy pár perces plank tartást. Jó, a pár perc az most így viccesnek hangzik, kezd el, hogyha még sose plankeltél, gyanítom, hogy valószínűleg másodpercekben fogod mérni az első időszakot. Itt is egy tök jó fokozatossággal tudod emelni szépen folyamatosan, hogy tartod az elején mondjuk 10 másodpercig a planket. Nézd meg kérlek azt, hogy szabályosan hogy kell ezt tartani, hogy ne problémát okozzál vele, vagy írjál nekem e-mailt, és segítek ebben ezzel kapcsolatosan, hogy mikre érdemes figyelni, hogyha mondjuk egy ilyen kis planket akarsz otthon csinálni. Egy nagyon jó komplex átmozgatás és egy pici edzés otthonra. Néhány másodpercről nagyon szépen föl lehet akár ezt több percre, vagy akár több 10 percre is fejleszteni egy néhány hét, néhány hónap leforgása alatt. Nagyon érdemes elkezdeni. Jó? Ezek lehetnek otthon
otthoni kis gyakorlatok, és számtalan edzésmódszer van, akár YouTube-on is találsz ezekre vonatkozóan kis gyakorlatokat. Jó, vagy hogyha például van valamilyen kihívásod, akkor lehet, hogy érdemes mondjuk egy gyógytornásszal egy konzultációt összehozni, hogy speciálisan olyan gyakorlatokat mutasson, amiket te otthon tudsz elkezdeni végezni, és ahogy erősödsz, utána bevonni egyéb komolyabb edzéseket is. Jó, ami még egy nagyon jó segítség lehet, hogy picit tudatosabban, célirányosabban olyan programokat szervezzetek a családdal, a barátokkal, ahol kimozdultok, elmenni egy kirándulásra, egy túrázásra, ha olyanok a körülmények, akár menjetek el mondjuk gyerekekkel, vagy nagygyerekekkel, felnőttekkel szánkózni egyet, ezek nagyon-nagyon jó aktivizáló programok. És nyilván nem fogsz minden nap elmenni túrázni, bár az se egy rossz dolog, de alapvetően lehet akár egy ilyen családi programot is összeszervezni, figyelembe véve természetesen a résztvevőknek a lehetőségeit vagy kihívásait, de hogy adott esetben ezek is jó programok. A lényeg az, hogy valamilyen plusz fizikai aktivitás szerepeljen ott, főleg ebben az időszakban, a mindennapjaidban, és itt a mindennapokon van a hangsúly, hogy valami pici pluszt mindenképp érdemes betenni. Ha abszolút nincsen időd semmire, a lépcsőzés még mindig egy olyan sztori, amit abszolút időmentesen meg tudsz, plusz időigény nélkül meg tudsz valósítani, mert így is úgy is feljutsz az emeletre, vagy ha nem olyan helyen laksz, de járkálsz úgy a városban, vagy egyéb területeken, ahol van lépcső és mozgó lépcső, vagy lift, akkor a sima lépcsőt válasz, és ezzel már is tettél valamit a mindennapjaidban. No, és hogyha már mozgás, fizikai aktivitás, van két programajánlatom is így rögtön számodra. Egy picit már itt a határidőkkel korán vagyunk. Ugye ma november 29-e péntek van, hogy ezt az előadást tartom. Ha még erre a hétvégére nincs programod, akkor két ajánlatom is van számodra. Az egyik, az idei utolsó Kék Zóna Klub találkozót holnap, azaz november 30-án szombaton délelőtt a Normafán fogjuk tartani. Az előző alkalommal is itt voltunk, és nagyon nagy sikert aratott, és nagyon jól éreztük magunkat a kis csapattal, akik csatlakoztak hozzánk. Úgyhogy arra biztatlak, hogy ha még nincsen holnap délelőttre programod, gyere és tarts velünk a Normafán egy nagyon kis kényelmes, rövid délelőtti sétára, kirándulásra, ahol menet közben beszélgetünk életmódbeli szokásokról, eddigi tapasztalatokról, az, hogy mikkel érdemes elkezdeni, ki hol tart, kinek milyen kihívásai vannak. Ha még most találkozol először ezzel a programmal, mint Kék Zóna Életmód program, akkor is nagyon sok hasznos dolgot tudsz hazavinni akár magaddal. Ha pedig most követed már egy ideje ezeket az infókat, akkor pedig abszolút bele tudsz kapcsolódni te is ott a beszélgetésekbe, a különböző szemléletmódokban. Jó, úgyhogy ha tudsz, akkor gyere, tartsál velünk, hogyha ha ezt meg tudod oldani, akkor írjál nekem kérlek mindenképpen egy e-mailt, vagy Facebookon, Messengeren üzen meg, hogy tudjam, hogy számítsak-e rád, várjalak-e téged is holnap délelőtt. És erre a hétvégére még egy kis mozgásos ajánlatom van, egy kis jótékonysággal egybekötve. December 1-én, advent első vasárnapján szintén egy hosszú délelőtti programban az Ürömi Állatotthonnak a kutyusaival megyünk egy kényelmes, egy picit hosszabb, kb. 10 kilométeres, de abszolút kényelmes, lényegében szinte sík területen zajló túrára. Amellett, hogy mi kétlábúak egy picit megsétáltatjuk magunkat, és adunk egy pluszt a fizikai aktivitásunknak, emellett az állatotthonnak a kis lakóit is egy olyan élményben és egy olyan tanulási, szocializációs fázisban, programban tudjuk részesíteni, ami hatalmas nagy boldogsággal és örömmel tölti fel őket is, minket is, az állatotthonnak pedig egy hatalmas nagy segítség, mert nekik kapacitásuk nincs, hogy ilyen jellegű programokat önállóan létrehozzanak, viszont ezzel mi, hogy elmegyünk akár többen is egy ilyen programra, 20-30-40 fővel, rengeteg kutyust tudunk ezáltal úgymond megsétáltatni, boldoggá tenni, feltölteni, és egy olyan plusz élményt adni számukra, amiben lehet, hogy egyébként nem tudnának részesülni. A szombati normafai kirándulásnak, illetve a vasárnapi jótékonysági kutyás túrának is a részleteit a Kék Zóna Életmód program Facebook oldalon megtalálod. Olvasd el kérlek a leírásokat, nézd meg a részvételnek az opcióit, lehetőségeit, és gyere, tartsál velünk! Jó, és hogy ha már jótékonyság, meg közeledünk az ünnepekhez, még egy segítséget kérek tőled. Az egyik ismerősöm kisfia, Benni, egy nagyon súlyos genetikai
betegséget diagnosztizáltak nála pont egy évvel ezelőtt, Duchenne-féle izomsorvadásban szenved. Benni jelenleg 4,5 éves, februárban tölti az 5. évét, és hát sajnos ez a betegség annyira egy alattomos dolog, hogy lényegében a szervezete nemhogy nem engedi termelődni a megfelelő izomsejteket, de még bontja is a meglévőeket is. Nem gyógyítható ez a betegség, egyetlen egy génterápia létezik rá ma a világon, amivel meg tudják állítani ezt a folyamatot az éppen aktuális állapotban, amikor megkapja ezt a génterápiát. Kegyetlen összege van ennek a génterápiának, több mint 1 milliárd forintba kerül ez a génterápia. Hát értelemszerűen ezt egy család önállóan képtelen összehozni, úgyhogy ehhez mindenképp egy közösségi összefogásra van szükség. Egy jó pár hónapja folyik már folyamatosan Benninek a gyűjtés, jelenleg félúton járnak ennek a hatalmas összegnek az összegyűjtésébe, úgyhogy arra kérlek, hogy gyere és segíts te is. Akár csak pár ezer forinttal, ha van rá lehetőséged, akár PET palackok visszaváltásával, az ő QR kódjuk beolvasásával, a történetük megosztásával, vagy akár van egy Facebookos licit csoportjuk, ahol fel tudsz ajánlani olyan tárgyakat, könyveket, szolgáltatás, ruhát, bármit, amit te már nem használsz, vagy jó szívvel továbbadsz, és a licitáló, aki megnyeri ezt a licitát, ő az összeget egy az egyben Benni alapítványának kell, hogy küldje, tehát ezzel is tudunk egy ilyen közösségi összefogást tenni. Arra kérlek és biztatlak, hogy legalább oszd meg a történetüket, és ha van lehetőséged, akkor mindenképpen valamilyen formában segítsd és támogasd őket, hogy minél hamarabb megkaphassa Benni ezt a génterápiát. Ugyanis, hogyha nem kapja meg, akkor lényegében, ahogy telik az idő, nagyjából 10 éves korára a tolószékbe kerülhet, majd 20 éves kor előtt akár a légzőszervek és a szívizmoknak az elhalása miatt sajnos meghalhat ilyen nagyon fiatalon is. Egy életvidám, csupaszív, mosolygós, örökmozgó kisfiúról van szó. Úgyhogy kérlek egy picit akár itt a karácsonyi időszakra gondolva, segíts te is, ahogy van lehetőséged. Jó, köszönöm szépen. Róluk is megtalálod az infókat a Facebook oldalamon, a Kékzóna Életmód program oldalon, illetve akár, hölgyeim, tartok most majd jótékonysági edzéseket december 6-án, illetve 13-án egy nőiességfejlesztő speciális edzéssel. A részvételeddel szintén Benit fogod támogatni, ugyanis ezen 2 nap óráinak a teljes bevétele az Benni számára fog menni, illetve készpénzadománygyűjtés is folyik majd decemberi hónapban Budapesten az edzőteremben, a Ventura Fitnessben, ahol tartom az órákat. Úgyhogy köszönöm szépen előre is, hogyha te is hozzá tudsz járulni Benni gyógyulásához. Na és megyünk tovább az idei évben, még van néhány alkalom, amikor tudunk így online találkozni. Mikulás alkalmából, hogy az elején is már volt róla szó, Mikulás alkalmából megnézzük azt, hogy az egészségünkért mit tudunk tenni ebben az ünnepi időszakban, akár a pluszkilók elkerülése, akár az immunrendszerünk fokozottabb támogatása és a stressz kivédése szempontjából. Péntek 13-án decemberben szerencsésen megnézzük azt, hogy táplálkozás oldaláról mit tudunk tenni, hogy mikre figyeljünk oda, és hozok néhány ötletet, tippet, hogy milyen ünnepi menüt lehet például kialakítani, hogyha még esetleg nem forrad ki teljesen az, hogy milyen ünnepi ételeket szánsz a család és a barátok asztalára, akkor hozok néhány tippet, vagy ha már megvan az ötleted, akkor egy-két olyan tippet is, hogy például milyen alapanyagokkal lehet egy picit úgymond trükközni, hogy egészségesebbé, tudatosabbá tud tenni az adott ételt, adott esetben úgy, hogy nem biztos, hogy észreveszi a vendégsereg. Jó? Aztán egy picit belemegyünk még az év végébe egy évértékeléssel és a családi kapcsolatoknak a fontosságával, majd utána januárban folytatjuk egy kis célkitűzéses, inspiráló dolgokkal, információkkal. Az eseményeknek a részleteit a Facebook oldalon szintén megtalálod, gyere tarts velem a következő online eseményeken is. Jó, ugye a Facebook csoporton, illetve a Facebook oldalon tudod követni az aktuális információkat, eseményeket, YouTube-on vissza tudod nézni az összes korábbi online előadást, így esetleg ezt a mai fórumot is. Ha pedig ott tartasz, hogy oké, nagyjából felkészültél arra, hogy akkor tegyél valamit összetettebben a saját életednek a változtatásáért, hogy egy jobb minőségre tud emelni, akkor egy 2 hónapos életmód optimalizáló programmal tudok neked ahhoz segítséget nyújtani, hogy személyre szabottan megkeressük azt, hogy neked konkrétan a te céljaidhoz, a te életkörülményeid, életviteled között
mik lehetnek azok a lépések, szokások, módszerek, amikkel a leghatékonyabban el tudod élni a célodat, illetve egy olyan módszert segítek elsajátítani számodra is, amivel könnyedén tudod ezt a későbbiekben is bármilyen életszakaszhoz igazítani és alkalmazni. A komplexszinergia.hu weboldalon megtalálod ennek a részleteit, nézd meg, és hogyha aktuális, akkor gyere egy első ingyenes konzultáción, nézzük meg az első részleteket. Jó, bármi kérdésed felmerül, az info@kékzónaéletmód.hu e-mail címre tudsz nekem e-mailt küldeni, illetve itt tudsz jelentkezni például a holnapi szombati normafai kirándulásra is. Jó, ha még esetleg nem láttad, nem olvastad, akkor a kék zónákról szóló dokumentumfilmet a Netflixen, illetve a könyvet, amit bármelyik könyvesboltban megtalálsz, érdemes beszerezni és megnézni. Nagyon inspiráló tud lenni azok a szemléletmódok, amiket például itt megmutatnak, hogy hogyan élnek, milyen kutatások, milyen eredmények, milyen tapasztalások és gondolatiságok vannak mögöttük. És hogyha szimpatikus az elképzelés, hogy oké, egyszerű, pici, hétköznapi lépésekkel, tudatosan odafigyelve, egy jobb és egészségesebb életet tudjunk neked is létrehozni, hogy ki tud tölteni azt a genetikailag kódolt élettartamot, ami neked rendelkezésedre áll, hogy az utolsó évek, évtizedek, az utolsó pillanatig egészségesen, energikusan, fitten és boldogan teljenek, akkor arra biztatlak, hogy gyere és tarts velem, és hozzuk létre a te kék zónádat is. Örülök, hogy ma velem voltál, várlak legközelebb is sok szeretettel. Legyen szép napod!